Sziasztok, én Stiller vagyok, és most egy keverést szeretnék megtölteni nektek, egy közös emelést, a Charlie Cutot, ami így néz ki. Még én sem tudom olyan jól, de mutassam nektek, hogy jó legyen. Ez lenne a Charlie Cut. Most ezt úgy kellene csinálni, hogy kb. A pakli felét így elemeljük. Igen, de elsőnek így kell megfogni. Ez kisúly pakli alján, hüvelykúj bal oldalán, gyűrűs és középső ujja pakli jobb oldalán és a mutató ujja tetején. És ugye a hüvelykújjunkkal elemeljük a pakli felét, a mutató ujjunkkal meg nyomjuk felfele a pakli ezt a részét, és mikor ide értünk, ezt a részt automatikusan beütjük ide, és ez ráesik rá. És ez a pakli rész ráesik. Mutatom még egyszer. Pakli felét elemeljük, mutató ujjal felnyomjuk, és automatikusan ráesik. Hát kis gyakorlás után nektek is fog menni. Ennyire. Most már ennyi lenne. Tehát még egyszer elemeljük pakli felét, hagyjuk, hogy ez ide leessen. Ezzel mutató ujjunkkal, én bal kézbe tanultam, ott nekem könnyen, mutató ujjal így nyomjuk felfele, idáig, egészen idáig, aztán kicsit kinyomjuk, ezt elengedjük így a tartását, és be fog esni így ide. És ez meg automatikusan ráesik. Nos, mára ennyi lett volna, majd legközelebb találkozunk, sziasztok!